sebességgel még így a 90. percben is. Böde kapja, Böde! Gól! 5-0! Böde Dániel gólt szerez. Jó ütemi Lovrencsics kiugratása. És ha jól látom, akkor a kapus lábai között rúgja be. A Remili a másik oldalon, középen hárman. A Remili, most jön a labda és a csúsztatás, vezet a Vasas! Egy nagyon szép fejes után 1-0 az angyalföldieknek. Itt van Remili, tol még egyet rajta, és jön a beadás. Burmeister visszafelé mozog, de így is úgy bele tudja tenni a fejét, hogy a labda kikössön a hosszúban. Bravúros megmozdulás és nagyon szép gól. Mutari meghúzza, Mutari villámgyors, Mutari még, és be is rúgja! Erre nem számított talán senki a mezőkövesdi védelemből, nem passzolt, hanem inkább lőtt, és megszerzi a vezetést a Ferencvárosnak. Itt kapja, elindul, túljut egy védőn, nem mennek ki rá, és amikor ezt megpróbálja megtenni, nem túl határozottan Hudák, akkor már nem ér ki, simán bevágja, és megszerzi szezonbeli első gólját. Szépen Novotny várná a labdát, a túloldalon pedig jön Obinna is, nagy, ellövi, gól! Vezet az Újpest, Nagy Dániel a gólszerző, a 7. percben megszerzik a vezetést a lilák. Az előző mérkőzésen a Ferencváros ellen is betalált Nagy, és ezt a sorozatát most is folytatja. Villámgyors kontra, és Zsótért kell nagyon megdicsérni, aki maga elé engedte a labdát, és egyből megjátszotta Nagyot, és hát természetesen a legnagyobb érdem mégiscsak a gólszerzői. Befelé tolja, aztán eltekeri a hosszú sarokba, Kovácsik pedig hiába nyújtózkodik, erre nem érhetett oda. Is mutatta be, aki a Ferencváros együttesében is játszott, és akár eljuthat lövőhelyzetig, mi több, gólig a Balmazújváros! Ez aztán a meglepetés! Óriási góllal megszerzi a vezetést a balmazújvárosi csapat. Vajda Sándor a ballábára tette a labdát, és a jobb kapufa mellé tökéletesen csavarta el.